Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Húzzam el! Halló! Dobd a kis kertbe! Pénzt nem adta oda még! Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valahogy. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg! Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt! Nehogy megfogd. Fogd meg te! Nem. De most már nem fogod meg, de köcsögök vagytok! Özsini! Játszik! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy állítod? Özsini! Jó napot! Ordítsál! Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Húzzam el! Özsini! Halló! Özsini! Dobd a kis kertbe! Pénzt nem adta oda még! Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valahogy. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg! Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt! Nehogy megfogd. Fogd meg te! Nem. De most már nem fogod meg, de köcsögök vagytok! Özsini! Játszik! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy állítod? Özsini! Jó napot! Ordítsál! Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Húzzam el! Özsini! Halló! Özsini! Dobd a kis kertbe! Pénzt nem adta oda még! Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valahogy. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg! Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt! Nehogy megfogd. Fogd meg te! Nem. De most már nem fogod meg, de köcsögök vagytok! Özsini! Játszik! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy állítod? Özsini!
Nem kap... Dobd a kiskertbe. Pénzt nem adta oda még. Hülye. Geci. Itt a tyúk, bántatas. Csókolom. Itt van. Csókolom. Tudod, bemennék és itt verni valami. Özsini! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök voltam. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özsini! Jó napot! Mivel ordítsál? Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Özsini! Halló! Özsini! Dobd a kiskertbe. Pénzt nem adta oda még. Hülye. Geci. Itt a tyúk, bántatas. Csókolom. Itt van. Csókolom. Tudod, bemennék és itt verni valami. Özsini! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök voltam. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özsini! Jó napot! Mivel ordítsál? Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Özsini! Halló! Özsini! Dobd a kiskertbe. Pénzt nem adta oda még. Hülye. Geci. Itt a tyúk, bántatas. Csókolom. Itt van. Csókolom. Tudod, bemennék és itt verni valami. Özsini! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök voltam. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özsini! Jó napot!
kamerát! Nem kap... Húzzam le! Rözsi néni! Halló! Rözsi néni! Dobd a kiskertbe. Pénzt nem adta oda még! Hülye! Geci. Itt a tyúk, bánkakas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valami. Rözsi néni! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg! Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt! Nehogy megfogd. Fogd meg te! Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök voltam! Rözsi néni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Rözsi néni! Jó napot! Gyere, ordítsál. Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Húzzam le! Rözsi néni! Halló! Rözsi néni! Dobd a kiskertbe. Pénzt nem adta oda még! Hülye! Geci. Itt a tyúk, bánkakas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valami. Rözsi néni! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg! Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt! Nehogy megfogd. Fogd meg te! Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök voltam! Rözsi néni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Rözsi néni! Jó napot! Gyere, ordítsál. Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Húzzam le! Rözsi néni! Halló! Rözsi néni! Dobd a kiskertbe. Pénzt nem adta oda még! Hülye! Geci. Itt a tyúk, bánkakas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valami. Rözsi néni! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg! Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt! Nehogy megfogd. Fogd meg te! Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök voltam! Rözsi néni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Rözsi néni! Jó napot!
kiskertbe. Pénzt nem adta oda még. Hülye. Geci. Itt a tyúk, bánkatas. Csókolom. Csókolom. Tudod, bemennék és itt verni valami. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg, Nem, Peti. Az is tényleg fog fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök rajta. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy állítod? Özsini! Jó napot! Gyere, ordítsál. Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Dobd a kiskertbe. Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bánkatas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valami. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg, Nem, Peti. Az is tényleg fog fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök rajta. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy állítod? Özsini! Jó napot! Gyere, ordítsál. Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Özsini! Halló! Özsini! Dobd a kiskertbe. Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bánkatas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valami. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg, Nem, Peti. Az is tényleg fog fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök rajta. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy állítod? Özsini! Jó napot! Gyere, ordítsál. Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Özsini!
kiskertbe. Pénzt nem adta oda még. Hülye. Geci. Itt a tyúk, bánkatas. Csókolom. Itt van. Csókolom. Tudod, bemennék és itt verni valami. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg, Nem, Peti. Az is tényleg fog fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök rajta. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özsini! Jó napot! Gyere, ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Dobd a kiskertbe. Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bánkatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valami. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg, Nem, Peti. Az is tényleg fog fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök rajta. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özsini! Jó napot! Gyere, ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özsini! Halló! Özsini! Dobd a kiskertbe. Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bánkatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valami. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg, Nem, Peti. Az is tényleg fog fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök rajta. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özsini! Jó napot! Gyere, ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özsini! Halló!
vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Megint! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Megint! Jó napot! Gyubel ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valahogy. Özseni! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Megint! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özseni! Jó napot! Gyubel ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valahogy. Özseni! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Megint! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özseni! Jó napot! Gyubel ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valahogy.
Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg Fogd följelen. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök vagytok. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hagyjátok! Özsini! Jó napot! Ordítsa! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özsini! Halló! Özsini! Dobd a kis kertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és így verni valahogy. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg Fogd följelen. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök vagytok. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hagyjátok! Özsini! Jó napot! Ordítsa! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özsini! Halló! Özsini! Dobd a kis kertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és így verni valahogy. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg Fogd följelen. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök vagytok. Özsini! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hagyjátok! Özsini! Jó napot! Ordítsa! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özsini! Halló! Özsini! Dobd a kis kertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és
verni valami. Özseni! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg Fogd följelent. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök vagytok. Özseni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hagyjátok! Özseni! Jó napot! Ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kis kertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valami. Özseni! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg Fogd följelent. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök vagytok. Özseni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hagyjátok! Özseni! Jó napot! Ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kis kertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valami. Özseni! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg Fogd följelent. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök vagytok. Özseni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hagyjátok! Özseni! Jó napot! Ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kis kertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom!
bemennék és így verni valami. Özseni! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Özseni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özseni! Jó napot! Gyubel, ordítsál! Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye! Geci. Itt a tyúk, bánkatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és így verni valami. Özseni! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Özseni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özseni! Jó napot! Gyubel, ordítsál! Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye! Geci. Itt a tyúk, bánkatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemennék és így verni valami. Özseni! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Özseni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özseni! Jó napot! Gyubel, ordítsál! Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye! Geci. Itt a tyúk, bánkatas! Csókolom! Itt van. Csókolom!
bemenni és verni valami. Özseni! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Özseni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özseni! Jó napot! Gyubel ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bánkatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemenni és verni valami. Özseni! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Özseni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özseni! Jó napot! Gyubel ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bánkatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemenni és verni valami. Özseni! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Fogd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Özseni! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özseni! Jó napot! Gyubel ordítsál! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kap... Özseni! Halló! Özseni! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bánkatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod,
bemennék és így verni valahogy. Eugénie! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? Na, De mit akarsz? anyádat. Itt egy Na! Nyomd már meg, Nem, Peti. Az is tényleg fog fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök rajta. Eugénie! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy elmondod? Eugénie! Jó napot! Gyere, ordítsál! Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Eugénie! Halló! Eugénie! Dobd a kiskertbe! Nézd, nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és így verni valahogy. Eugénie! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? Na, De mit akarsz? anyádat. Itt egy Na! Nyomd már meg, Nem, Peti. Az is tényleg fog fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök rajta. Eugénie! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy elmondod? Eugénie! Jó napot! Gyere, ordítsál! Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Eugénie! Halló! Eugénie! Dobd a kiskertbe! Nézd, nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bántatos! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és így verni valahogy. Eugénie! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? Na, De mit akarsz? anyádat. Itt egy Na! Nyomd már meg, Nem, Peti. Az is tényleg fog fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg, beköcsögök rajta. Eugénie! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy elmondod? Eugénie! Jó napot! Gyere, ordítsál! Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Eugénie! Halló! Eugénie! Dobd a kiskertbe! Nézd, nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bántatos! Csókolom! Csókolom! Tudod,
bemenni és verni valami. Eugénie! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Eugénie! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy elmondod? Eugénie! Jó napot! Gyere, ordítsál! Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Eugénie! Halló! Eugénie! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemenni és verni valami. Eugénie! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Eugénie! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy elmondod? Eugénie! Jó napot! Gyere, ordítsál! Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Eugénie! Halló! Eugénie! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Hülye. Geci. Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Itt van. Csókolom! Tudod, bemenni és verni valami. Eugénie! Nincs valami bototok vagy földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. Beköcsögök rajta. Eugénie! Geci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne.